Zolika, a felvétel megy. Teszt. S52-30 teszt. Teszt. Bereped el, ha szétfejel. Gyenge volt ez. Még nem jó. Nem jó, bazzeg. Az anyádat! Nem jó! Nem jó, bazzeg! De, oké, ott volt. Nem, eltűnt. Hát más. Várjál, bekapcsoltam a kijelzőt. A kijelző működik, ott még van, mindig SMS tökéletes. funkcióban vagyok. Ott egy kék fog, eltűnt. Hát de már nem tudom ennél jobban megfejelni! Belerugok. Nem, csak fejelésre értettem az LCD-t. Zolika, a fejelés csak az LCD-re, érted? LCD csak a fejelésre. De nem tudom! Nem, de már... Nekem már jobban fáj, mint egy fát fejelgetni. Én benne vagyok. De már belevágtam ököret! Veszünk. Az anyádat! Hát de nem jó, bassz! Belevissek egyet, te fogod? Fogod? Már ne hűj, ne. Ja, jó, szólja. Hát nézd meg, hogy jó még mindig, hát már ennél erősebben Nem lehet! Jó, működik. A Samsung bírja. Megpróbáljuk. Meg fogod, én meg belőttük egyet, de akkor fogjad. Ugyanúgy megpróbáljuk még egyszer, tesztelem. Jó, Csúszka, jó? Szóval Minden már. jó. Ennyi kész. Nem tudom szétfejelni. Fejelésre volt szó. Köszönöm szépen. És nem mehet?